sértetés videó, nem megy rajta hang. Ez most úgy de jó. Na figyelj. Ez szép. Jé. Észes ugat. A szarapokos finom falat. Várjuk a fia háttérben egy nyugat. De a szövegés zaja, célja szaggat. A csapatom, az lehet le arra. Fogod vagy lopod, nem egyre megy. Rakok egy utolsó kenetet. Meg már bossza az agya, a sopromi. Te megfigyeljél már, mert leesik a hang. Kiigazítasz ki a karmon, hogy fordulok a nyar. Elcsúszott a lábotok alatt a talaj. Na most, hanem tavaly, leesett. Nem mondtam sokat, se keveset. Szegény, a szimfónia, de így is meg volt a harmónia, amíg nem ütött nálad az ammónia, mert hiába a felesen is tudod, hogy Na, láttad, és ilyeneket belerakod az asztalra, de ne a csókítól ragadnak. Kinek milyen releváns, így nyomom még akkor is, ha éppen nem releváns, buzeráns, még tenyermódon, igen a topon, azzal kellene a fronton, amikre az utcán, de jó tárú szolcson. Testvér, ez a borsod, mindig csak ez lett sorsod. Vertőd nyomok, hogy be is fordulsz magadba, ságot okozol sok dolgot. Testvér, nem kicsik a dolgokból. Na látod, ez belerakhatjuk a szívbe. Vagy bármi. Testvérem, mondom, ezzel szóltam, olyan szólok rátok, hogy testvérem, beleereszem a párom, aztán megtárom a képített testvérem, most a legendát nézik meg, egy pár ember ebbe a szobába, itt freestyle-ozok, ma is máma, olyan akkor leszek, mondom, itt vagyok, hatalom, nem Sok advált vissza ezt a rostót, addig én az odablítom, minden soron ponton, fosztom a nőknek az imádatát, mondj még egy előadót, ha kiad át, nem hibázott volna, legalább egy százszor, forradalom már arcban, forradalom már ez a dalom, tudom jól, úgyis, hogy meghallgatod legalább egy százszor. Nagyon Michel még jó. Alapból lett volna egy alap, lett volna egy alap, hogy csak elhúzod. Máték Péternek az egyik zenét leszámpelöztük, azt arra jó. Ventus, Hong Tire. 1, 2, 2, 2, 2. Public service announcement. Tesó, Én azt Check hiszem, it out. Nagy is ki. Akkor erről a Krisztián kérdezem, mert inkább ő az illető. Tesó. közben nyomom a szöveget nagyon. Csak kézzel, Isten kíséri a sorsom, levegő is tetekerem jobban Maria akkorom. Az igét a népnek, mert pont a szórom, ez egy jobb út, figyelsz, ha én szólok az asztalomnál csak igaziaim a tesók, vagy csak abba hagytam, már nem csörög a telóm, ha hiszem valamibe, abba így, amit mondok, hogy együlök és nem hagyok semmi nyomot. Hívd tele, legyen végig, hagyom a tereket, a stúdiót, hogy jönnek hívod mariknyi kis gyereket, és palokkal, és az aranylelkeket, azokat, akik elunó hallgattuk az elemeket, tegyem feledemmel, kihúzott ki a mocsokból, innen is puszulök, te sok kijövök, és is puszul neked, az hogy is önök a megoldjunk, hogy nagyobb a szükségeted, mindent elküzdök, nekem sem magas bazegzírok, fellegekbe, elesve keresem a kezed, nem leszek szintelenbe, a tisztelet oda vissza, te sok utca szabályos hullágyon köröm, és még te sosok az a kadály, azzal akár, amit nekem ad otthon, és 2700 kell játszani a London, kaptam sokat mégse, este, érte, ha ezért nem nagyon veszed észre, másik érte. Tesó, megy a beat, most és ment egy handának nem nyomtának arra, amit nem mondtam, mert az kecikem. Az izé a Kidnek a fűtjében nem az hogy áll, mert azt mondta, hogy azt mondta, hogy már felvette az ő részét. Ja, már fel van még a rész. De nálad? Vagy hol? Ja. Nem, Tesó izében, neked mondani, 8K Budapestben van. Gyere! 8K Budapestben van! Tesó, Miskolcban vannak a testvérei.
IC megvan. 3-2. Mohács IC meg Mohács Tankó Pista utca meg van. A lelkem vagy a háza összecsukolt. És tényleg amúgy. Ó, az meg kögön hívja apám. Kúra élet. A harmadik kerület meg. Ott volt a hely. Nem szólt. Harmadik kerületben. Uránváros az nagyobbat, mert nem hiába odaállnak a legnagyobb keresztényre. Azt a baromot nem tudja azt. Csak most kint vannak kertében. Legalábbis nem marad a cici. Most az egyik még adja a lényt, és az összesök Várj, először már adjuk ki az ugye mérföldéket, mert abban benne van, hogy 76-33 az az Uránváros. 76-32 meg. Szarhely. Le is 10. Megyünk. Hát mondjuk ez csível. Azóta jön velem, felé meg föl. Oda, valahogy feleszünk, oda, azt nem kérdem. Lehet jön volna. Lehet jön volna. 20 fokos raktár. Élvezni fogod. Vágod, plusz 10 nekem. Jó, Most a szálló. Vagy ide szartak. ide szartál. Ide szállja volt. Ide szartál. Bele is martál. Ali az ide mosott. Tesó megnéztem a nadrágban, Gondolom féknyi most. belekarmolt a barna maci. A román belül. Nyomat is hagyott. Nyomatékos. Nem kérdezett, és levelet sem hagyott. Vágtam volna a seggém, hogy az a Bali vágott. Biztos elég. És még egy van. Ja, Jó, de most az az elszáll testvérem, most neked segélek. Neked zenélek, neked segélek. nekem. Vagy akár neked is. Nyelvbe fogom a kezed is.